Sziasztok, Peti vagyok. Ebben a videóban Drakensang-ozni fogunk, majd végigjátszom a Drakensang-ot. Ez az első rész. Most ne törődjetek velem ezzel családkányharcot, csak kipróbáltam. A körmágusommal vagyok a legjobban megelégedve, illetve egy kalandvadásszal. Na, de akkor hozzunk is létre egy új karaktert. Körmágussal fogunk szerintem kezdeni. Nekem is ez a legszimpatikusabb. Testméretét növelhetjük, haját állíthatjuk, hogy milyen legyen a haja. Nekem ez megfelel. Aztán beírunk neki egy nevet. Mi legyen a neve? Lesz. Mi legyen? Legenda. Lesz legenda a neve. Legenda 2. Legenda 3. Akkor legenda 4, 5, 6. Mit tudja én csak. Oké. Kezdődik a játék. Mindjárt be is tört. Csak az FPS nagyobb megdobja, hogy játszok. Itt van az első, ez a mi karakterünk. Bocsánat. Ez a mi karakterünk. Tamentumpontokat minden egyes színnél majd nézhetitek. Nyomon tudjátok követni a karakter PvP fejlődését, illetve a normál, a PvE fejlődését. Aztán ez az első kezdőpálya. Itt tudjátok milyen botunk van, kezdő botja van. Én a játék során az egykezes fegyverhasználatra fogok törekedni, csak úgy mondom. Itt is az első megbízom. Ilyen mindenki látja. Segítség megcsinálni a kocsit. Itt van a kocsi, meg is csináljuk. Tipipáljuk, elfogadjuk, és indulunk is. Egy rövid vágás után itt is vagyunk, csak bejöttek hozzám. Bocsánat. Na, megyünk tovább. Ők az első kis ellenségeink. Ezt nem vágom ki a felvételből. Hadd lássátok, hogy milyen erősek. Igen, látjátok, lement az életem, és ezek a nem tudom milyen pontok. Na, és ezeket érdemes kinyitni, mert valamit tartalmaznak, amiket magadra tudsz rakni, vagy éppen mágia növelőszert kaptunk. Ami arra jó, hogyha ha elfogyik a mágiád, akkor se... Na, erről beszéltem. Ez a gyógyítás gyenge gömbje, hogyha megsebződsz és rákattintasz, nekem most maximális az életem, akkor felveszed, és akkor növeli bizonyos életponttal az életedet. Rossz jött ki. Ez az első videóm, hogy nézzétek el nekem a kisebb nyelvbotlásokat, de szeretnék híres videós lenni. Lesz a Drakensangból egy végigjátszásom is. De most ez csak egy bemutató videó. Ez viszont jól jön, mert ez növeli az életeteket. Hogyha PvP-ben megsérültök. Én nem azt mondom, hogy csak PvP-zni fogok, de a PvP felé próbálom terelni a karaktert. A nagyobb eseményeknél be fogom kapcsolni a kamerát. Lehet, hogy csak egy pillanatra, és akkor kivágom a részt. Itt van egy jó lánc. Ez a jó lánc arra jó, hogy majd ezt elmondom inkább Grandfortban. Ott volt a nyaklánc, jó szövetény, nem ment le életem, és egy kis gyógyelixír, és ilyen ládák is vannak elsorva a pályán, úgyhogy figyelj.
rá. Na, itt van. Kaptunk egy új skillt, a tűzgolyót. Aztán erről van szó. Itt van plusz egy alapsebzés és 21 életerőpont. Ezek minden szintnél megkapjátok. A többiről meg majd beszélünk a városban, ahol biztonságosabb lesz. Aztán Undermont. Erre vigyázzatok az Undermontra, mert ez a játék legjobb fizető eszköze. Ez ér a legtöbbet a kereskedőknél, úgyhogy spóroljatok vele. Mikor én elkezdtem a játékot, azóta sokat fejlődött. Aztán 20 perces időlimitek lesznek nagyjából. Csetet kikapcsolom, mert engem zavar. Van egy ilyen napi feladat. Én ezt szoktam használni, mert 250 könyv egy sok nem kell. Tudástumentum, ami 250 és 5 ezüst. A pénzeket mindjárt elmondom. És hogyha kigyűlik, akkor visszatérsz a legközelebbi a kincsérzőkobold, az sokat ér. Meg a lovaglás is, de azt iszonyat nehéz kigyűjteni. És egy ilyen napi belépési bónusz 6 napon át. Nem biztos, lehet, hogy most veszem fel, a héten felveszek, de aztán utána 2 hét múlva tudok azt hiszem megint felvenni, mivel nekem nem az állandó helyen ez, ahol most veszek fel. Elérhettek a Facebookon, a leírásban megtaláltuk a Facebook címemet. Jó, azt hiszem elmondtam mindent. Aztán a Tomentumokra most egy kicsit jobban kitérünk. Na, ez a tapasztaltság Tomentum pont, vagyis ez arról szól, hogy nem miről is. Ja igen, hogy szintenként kapsz egy ilyet, nem kell érte semmit fizetned, és ha elérsz 5-öt, akkor van 2 választási lehetőséget, de azt majd látni fogjátok. Aztán itt 250-be kerül egy 250 ős régi tudásba, ami a szörnyekből is esik, vagy ebből a napi feladatokból meg lehet csinálni. Aztán ezek majd később nőni fognak. Dicsőség, Tomentum pont. Ja, hát ez a PvP, hogyha megölsz, ha lejátszol egy bizonyos meccset, majd a PvP-re is a következő részekben kitérek. Most egymás után sokat fogok felvenni, azt hiszem, és kisebb részekre fogom darabolni. Aztán igen, ha X dicsőségpontot összegyűjtöttél, itt 50-et, akkor plusz, és itt is 5-önként választhatsz valamit. De hozzátenném, hogy elmondom, hogy bandikammal veszek fel, aztán, hogy ne kérdezgessétek. És a legfontosabb NPC az a kovács lesz, mert nála tudunk megvenni különböző védelmi felszerelést, és mondom, hogy én az egykezes fegyver használat kerül, addig marad nálam a 2 kezesem, amíg el nem érem ezt, vagyis a 3-as szintet. Aztán különböző NPC-k vannak. Na, a felkiáltó jelek, az M betű lenyomásával meg tudjátok jeleníteni a térképet. A felkiáltó jelek feladatokat, aztán szerintem körbe is nézünk, hogy mit csinál. Itt van egy NPC, Kalmár. Itt a Kalmár, akinél színezőanyagot tudtok venni. Aztán, na, igen, igazságkristálya. Az elmondom nektek, mire jó. Ez kérlek szépen arra jó, hogy van 5 igazságkristályom, és ezeket erre kell lehet. És ezek, hogyha felfedezed őket, az igaz